58, 59. Most! A H2O nézői már megszokhatták a különleges felvételeket. Ezeken a képsorokon például a résztvevők szemével láthatjuk, mi mindenre kellett figyelni a Subaru Cupo második felvonásán, vagyis az első ORC nagyhajós bajnokságon. Volt visszalőtt rajt, egyéni visszahívás, és minden, ami egy izgalmas rajtnál előfordulhat. Mi a különbség a joystick és ORC számítás között? A joystick és az ORC számítás között hatalmas nagy különbség van. Tudnélik, a sima joystick számítás egy alapfelmérésen alapuló, viszonylag egyszerű módszer, amely egy átlagszél figyelembevételével kerül meghatározásra. Az ORC pedig egy nagyon részletes felmérést követően egy nagyon részletes több szélcsoportra kibontható tulajdonképpen előnyszám táblázatot, gyűjteményt tartalmaz. Ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy mind a két esetben egy hajó előnyszámából a valós teljesítményét a versenyen futott futás idejéből határozzuk meg. Ugyanakkor az ORC esetében a különböző szélerőknek megfelelő különböző előnyszámokat használjuk, ami azt jelenti, hogy különböző futamok esetén, hogyha egy nap mondjuk több futam, több különböző szélerő, illetőleg szélerő tartományban következik egymás után, látszólag ugyanaz az eredmény három futamban akár teljesen különböző is lehet. Mit szóltok az új ORC szabályozáshoz? Mi nagyon örülünk, hogy elkezdődött ez 2012-ben, mint X-Jax forgalmazó ennek mi támogatói voltunk már korábbi években, és igazából kicsit presszionáltuk a Magyar Vitás Szövetséget, hogy ezt minél hamarabb vezesse be, ne csak az ORC bajnokság kerül megrendezésre, hanem valamilyen szövetségi versenyt, esetleg párhuzamosan az ORC-ben felmért gyári, illetve Csernusi Gábor által felmért hajók akár elindulhassanak, és akár egy párhuzamos értéket csináljanak, hogy a magyar vitolázókat szoktassuk a Balaton ehhez a rendszerhez. És hogy tetszett a verseny? A verseny nekem nagyon tetszett, igazából nagyon tetszik az az ORC-ben, hogy külön számítási rendszert alkalmaz a könnyű szélre, a közepes szélre és az erős szélre. Külön figyelembe veszi azt, hogy most laminált vitorlával versenyzel, vagy egy dakron vitorlával. Ez az első ORC-s ORC Magyar Bajnokság. Szerintem nagyon jó verseny volt, annak ellenére, hogy a négy nap alatt csak öt futamot tudtunk lebonyolítani, hiszen egyik nap nem volt szél, másik nap nagyon nagy szél volt, de úgy gondolom ez az első bajnokság, mégis ennek a lebonyolításához jó volt ez az öt futam. Ma három futamot, és az első napon akkor kettőt tudtunk lebonyolítani. Úgy gondolom, hogy ez az új formája a nagyhajós bajnokságnak jó kezdeményezés volt a Vitorlás Szövetség részéről, hiszen itt különböző nagyságú hajók tudnak egy reális előnyszám alapján versenyezni, így a Nautic 370-esek, akkor a 30-as cirkáló, illetve különböző hajók. Igaz, hogy csak 14 indult, én úgy gondolom, hogy ez sokkal nagyobb figyelmet fog érdemelni az elkövetkező években, és hát én egyelőre gratulálok az első ORC bajnokának. Új számítási rendszer ide vagy oda, az első helyekre most is olyan hajók és kormányosok kerültek, akik sokszor szerepeltek már sikerrel. A Gömbös Lóránt kormányozta Manökent, Bernár Tiborék követték a Westporttal, majd a sorban Soponyai Géza következett a saját tervezésű Infinity-vel. Kivételes helyzet, ha stábunk nem csak a versenyen, de azzal egy időben egy edzésen is forgat.
Ez szinte kihagyhatatlan, ha a gyakorlást Vadnai Péter tartja a világbajnok és Európa bajnok fiainak. Fantasztikus sikerei meghozták Benzsének a média érdeklődést, de mint láthatjuk, az már nem szerencsés, ha a sportoló teljesítménye helyett a médiára figyel. Ugyanis hamar befűrődhet. Majdnem megvolt a címlap!